Neveddel alszom el, s neveddel ébredek. Neved suttogva várlak, és sikoltva féltelek. Arcod a kép szívemben rég, s fülemben neved zenéje. Szívem szapora ritmust ver alá, s együtt hullunk a képe. Neveddel fest a szél a nyári égre felhőt, neveddel zúgja át meg át a mezőt és az erdőt. Tudom, hogy csak egy naptári jel, egy címke csak a léten, de nékem mégis mindent jelent, hogy épp téged hívlak-e néven. Neved fel? Fel nem merd venni. Ez nem igaz. Én így mondom ezt a hülyeséget helyette, te meg most mit csinálsz, he? Hova mész? Na jó, most lett elegem az egészből. Rendben, ha te így, akkor jó, boldog névnapot mindenkinek. Én végeztem. Ez hihetetlen, én még ilyet életemben, ez nagy